Sziasztok! Ez itt Emdina. Egy város Máltán, ami első ránézésre olyan, mintha egy film díszlete lenne, ami nem is véletlen. Fun fact, itt ezen a kapun forgatták a Trónok harca első évadának egyik jelenetét. Akkor még ez volt Királyvár bejárata, mielőtt a sorozat átköltözött Dubrovnikba. Emdina volt Málta régi fővárosa, még jóval azelőtt, hogy Valletta átvette volna a szerepet. Ma már kevesen lakják, és ez az egész helynek ad egy furcsa, nyugodt hangulatot. Nem turistamentes, de nem is turistás. Az utcák szűkek, a falak vastagok, és minden kicsit sárgás-barnás. A városfalról ránézve meglátod az egész szigetet. És akkor esik le, hogy Málta mennyire kicsi, és hogy mennyi minden történt ezen a pár négyzetkilométeren. Ez az a hely, amit nem feltétlen fotók miatt szeretsz meg, hanem azért, mert jó benne lenni. Pár kilométerrel arrébb már nem falak vesznek körül, hanem nyílt tér, szél, meg a tenger. Ez itt a Golden Bay, Málta egyik legismertebb strandja. Köszönöm, hogy velem tartottál. A következő részben ellátogatunk a Máltai Akváriumba.